Blood Markos. Ki most melyik, kicsoda? Aki fent van, az a Nika, ugye? Az én vagyok, várjál. Nem, mit keresel ott, he? Nem látom őket így, nem... Nem kell, nézed valakinek te is a lágyát, az kész. Ki hol van? De aki nem PvP-zik, az menjen már el, kenyergem, mert így elég össze vagyunk zavarodva. Már meg a terepet. Az, hogy folyam, van. Várjál, Patrikot nézem akkor. De várjál, mert Patrik engem lőgeti. Ezt le vagy? Menj vissza. Visszamenjél. Majdnem megölted. Majdnem. Ott ugráltál ráfele. Hát én most kaptam, mert megöltem. Akkor te vagy itt kint, Nika. Jó, igen, ott áll akkor veled szembe. akkor számoljatok vissza. 1, 2, 3, most mehet, gyerünk. Ja, számoljatok vissza, gyerünk. Hol vagy? Ott a piros jel, látod a Látod a térképen? minimapon a piros jelet, A Nika. piros jelet, az vagyok én. Mehet? Ez. Hé, várjál már! Hát de most mondjad már, hogy Nem, meg is ölted. Vagy. Megölted. Ott a 10 bazd meg, pont. mi? Azt visszaszámoltak, Nika, hát most bazd meg. Mond, jó van. Az Marcesz volt. Marcesz számolt. Marcesz már megint belepofázott. Ó, geci. A Nem Gergely tudja tartani csingás a volt. száját. Isten Ah. faszát, már hát nem igaz. Na szép, jó. Ez gyors volt. De ha most megnyugtat, nem nyomtam mivédet a izébe haltál bele. Képességbe. Ja. De bazd, hát ezért nem volt így jó, ezt nem is értem, geci. Ezért meg kellett volna állni egy helybe, bazd meg, visszaszámolnak 3-tól, utána elindulunk, az kész. Én azt hittem úgy lesz. Te is keresgettél össze-vissza minden faszom, hát így nem lehet, bazzeg. Ezért nem értem, miért nem lett megbeszélve. Mondtad azt, hogy csináljuk, de hát akkor meg kellett beszélni, akkor most mi, hogy merre, meddig. Nika, hát ez így nagyon nem volt jó. Én élveztem. Hát ez kurvára nem volt évezetes. Azt az 1 másodpercet. De ez meg. A felkészülés. Ez így egy erőút a nullával. Na, ebből is tanultunk. Ja, azt tanultuk bazzak, hogy Mindenki vonja le a következtetést. Hát igen, kell egy bíró, aki visszaszámol. Ennek